Sziasztok, Petra vagyok, az Easy Hungarian anyja. Én írom a szövegeket, én csinálom a videókat és mindent. Lassan vége 2024-nek, és kezdődik 2025, az új év. Évvégén, minden év végén csinálok egy videót, ahol visszanézek arra, hogy mi történt ebben az évben, mi történt 2024-ben, és előre is nézek, és beszélek a tervekről az új évre. Miért jó visszanézni, és miért jó előre nézni, és a tervekről beszélni? Az életben általában arra koncentrálunk, hogy mit szeretnénk még, hova szeretnénk eljutni, és ez igaz a nyelvtanulásra is. Általában arról beszélünk, hogy mit nem tudunk még. Nem beszélek elég jól, még nem tudom jól használni a feltételes módot, jobban akarok magyarul beszélni. És ha csak ezekre koncentrálunk, hogy mit nem tudunk még, mit kell megtanulnunk, ha csak ezekre koncentrálunk, ez frusztráló, mert soha nem leszünk ott, ahol mindent tudunk. Fontos, hogy ne csak előre nézzünk, és ne csak a tervekre koncentráljunk, hanem visszanézzünk, és akkor látjuk azt, hogy milyen sok dolgot csináltunk. Milyen sok dolgot tanultál például magyarul. Jobban tudsz beszélni, vagy több szót ismersz, vagy magabiztosabb vagy jobban olvasol, stb. Ezért szerintem nagyon jó ötlet, ha évvégén mindig leülsz, és végig gondolod, hogy mi történt magyarul az elmúlt egy évben. Csináltam egy munkafüzetet is, ami segít gondolkodni ezeken a dolgokon. Ezt a munkafüzetet a leírásban találod a videó alatt. Amikor az Easy Hungarianről gondolkodom, akkor én is gyakran arra koncentrálok, hogy mit nem csináltam meg. Milyen terveket nem sikerült megcsinálni ebben az évben. És gyakran arra gondolok, hogy nem csinálok semmi hasznosat, és befejezem az Easy Hungariant, és nem lesz magazin, nem lesznek videók, nem lesz semmi. De ha nem előre nézek mindig, hogy mi nincs, hanem visszanézek, akkor azt látom, hogy nagyon sok dolgot csináltam, és például azt látom, hogy a 2024 egy fantasztikus év volt, egy euforikus év, nagyon-nagyon sok jó dolog történt. Nézzük meg, hogy mi történt az Easy Hungariannél. Két legfontosabb projekt 2024-ben természetesen az Easy Hungarian magazin és a klub, és a YouTube videók. A YouTube videók nem nagyon rendszeresek, tehát nincs rendszer, nincs szisztéma, de általában minimum 2 videót küldtem minden hónapban. A magazinban rendben van minden hónapban volt 3 szöveg, általában újak, de néha régi szövegeket is használtam, plusz természetesen a lassú és a normál audio, magyar-angol szólista, beszélő szókártyák, online interaktív feladatok, stb. Az egyik legfontosabb dolog az volt ebben az évben, hogy februárban elindult az Easy Hungarian Klub. Több mint 2 évvel ezelőtt kezdtem tervezni a klubot, tehát ez egy nagyon régi álmom és régi tervem volt, és valamiért soha nem csináltam meg. És most februárban, amikor végre elindult a klub, az egy fantasztikus érzés volt. Tényleg ez az euforikus érzés, ez a sikerélmény, amikor van egy terv a fejedben, és nagyon sokáig nem csinálsz semmit, de ott van a terv. És nem csinálsz semmit, és nagyon frusztráló. És azt gondolod, hogy jó, hát ez soha nem lesz kész, és akkor egyszer csak ott van, és tényleg ez egy fantasztikus érzés volt. A klubban is ugyanazok a szövegek vannak, mint a magazinban, tehát minden hónapban 3 magazin szöveget küldtem, de a klubban nem csak olvasni lehet, hanem minden héten más a fókusz. Első héten az olvasásra koncentrálunk minden hónapban, és a szövegértésre, a második héten az új szavakra,
harmadik héten a nyelvtanra, és negyedik héten a beszédre, és minden hónapban ez a struktúra. És akkor mindig vannak mini videós leckék, feladatok, csoportos Zoom találkozó, chat, stb. Egy másik fontos dolog volt ebben az évben, hogy a magazin és a klub mellett most már van VIP program is, és szerintem ez már 2023-ban kezdődött, de akkor eléggé ilyen ad hoc jellegű volt, de most stabilan része a magazinnak, és ez egy privát program, minden hónap elején nyitva van, akkor lehet jönni, és akkor sokat-sokat lehet beszélgetni velem magyarul. Vannak házi feladatok, én adok privát feedbacket, vannak privát Zoom találkozók is, és tök jó, és talán látjátok, hogy nagyon szeretem a klubot is, és a VIP programokat is, mert nekem is kell feedback, és imádom a magazint, nagyon szeretek írni, de soha nem tudom, hogy hasznos, amit csinálok. Valaki olvassa, vagy senkit nem érdekel. És a klubban és a VIP programokban beszélgetek az emberekkel, találkozok az emberekkel, és ez nagyon szuper, mert nagyon szeretek veletek találkozni és beszélni. És azt kérdezte valaki, hogy elégedett vagyok-e a diákok fejlődésével. Az az igazság, hogy csak kevés diákkal találkozom, és kevés diákkal beszélek, és igen, elégedett vagyok. Amikor privát órákat tartottam, akkor nem mindig voltam elégedett, mert néha nagyon frusztráló volt, hogy diákként gyakran azt gondoljuk, hogy oké, ma találkoztam a tanárral, minden szerdán van magyar óra, megcsinálok egy kis házi feladatot, és akkor ez hetente maximum 2-3 tanulás, tehát hetente egy magyar óra, kicsi házi feladat, 10 perc, és akkor lehet, hogy még valamit csinálok a magyar óra előtt. Megnézem, hogy mi volt az előző órán. És ez nem elég, oké? Tehát így nem lehet jól, meg gyorsan megtanulni egy nyelvet. A VIP programban, ugye ott a Telegram, és beszélgetünk hang- vagy videó üzenetben, és hetente többször beszélünk egy kicsit. Tehát nem hetente egyszer 1 órát, hanem sok kicsit. És ez tök jó struktúrát ad szerintem a tanulásban, meg akkor tudsz majdnem minden nap csinálni valamit magyarul. És ugye bármikor lehet tanulni, sőt ez nem is tanulás, hanem csak magyarul csinálsz dolgokat. Például, ha van egy cuki macskád, akkor lefotózod, és írsz magyarul egy üzenetet, hogy ó, nézd, milyen cuki, itt fekszik a magyar könyvemen, és ennyi. És ez egy igaz történet. És akkor írtál magyarul 2 mondatot, tök jó, és ezek a diákok, akik a VIP programban vannak, szerintem nagyon jól fejlődnek, és ezt nagyon jól látni. Szóval én azt gondolom, hogy ez volt a legjobb dolog 2024-ben, hogy megcsináltam a klubot és a VIP programot. És azt is kérdeztétek, hogy melyik volt a kedvenc témám 2024-ben. Ez mindig nagyon nehéz kérdés, mert ezek a szövegek a gyerekeim, nagyon szeretem őket, és talán azok a szövegek a kedvenceim, amik rólunk szólnak, önmagunkról és az önismeretről. Volt egy szöveg januárban, aminek az volt a címe, hogy mit szeretnék igazán, mit szeretnénk igazán. És itt arról írtam, hogy gyakran irreális dolgokat tervezünk, és nem mindig tudjuk, hogy mi mit szeretnénk. Mert nem az a fontos, hogy a szomszéd mit szeretne, hanem hogy én mit szeretnék. A másik kedvenc témám a lassú élet, a slow living volt. Erről szeptemberben írtam a magazinban, meg beszéltem róla a YouTube-on is. És arról beszéltem, meg arról írtam, hogy tudnunk kell, hogy mi fontos nekünk. Mert akkor tudunk jól élni, ha ismerjük azt, hogy nekünk mik a prioritások, mik a fontos dolgok.
És volt még egy kedvenc témám, ez nem egy szöveg, hanem egy nagy téma, a júniusi téma. Az volt címe, hogy mindennapi találmányok. És arról írtam, hogy hogyan született az első bicikli, az első fogkefe és a kenyér. És nagyon vicces volt, nagyon szerettem azt a témát. Ezek voltak tehát a legjobb témák szerintem a magazinban is, és a YouTube videókban is. És 2024-ben nem csak a YouTube-on és a magazinban voltam aktív online, hanem offline is. Ebben az évben voltam Polyglot Gatheringen, találkozón, és Polyglot konferencián is, és ezeken a helyeken a magyar nyelvről beszéltem, és nagyon sokat tanultam a nyelvekről, a nyelvtanulásról, a nyelvtanításról is. És nagyon jó élmény volt az is, amikor februárban egy workshopot csináltam cseh tanároknak. Itt arról beszéltem, hogy miért jobb hang- és videó üzenetekben tanítani egy nyelvet, mint privát órákat csinálni. Beszéltem erről most itt a videóban is, hogy ha csak privát órákra jár egy diák, akkor nem fog olyan jól fejlődni, mintha mindig ott van a chatben, és küldi a hangüzenetet, küldi a videóüzenetet, kap feedbacket, ír valamit, és így sokkal többet tud tanulni. Na, és erről beszéltem a tanároknak. Ugye az egyik misszióm most az, hogy szeretném, ha sok ember megismerné ezt az utat, ezt a módszert, metódust, mert szerintem fantasztikus, és én nagyon szeretem, és a diákok is szeretik, úgyhogy örülök, hogy erről tudtam beszélni tanároknak. Azt tervezem természetesen, hogy 2025-ben is megyek a Polyglot programokra is, és szeretnék minél több tanárnak beszélni ezekről az aszinkron vagy hibrid programokról, amikor nem privát órák vannak, vagy lehet, hogy vannak privát órák is, de nem az van fókuszban, hanem az állandó beszélgetés, interakció a chatben. Na, mi lesz még 2025-ben? Természetesen lesznek YouTube videók, lesz magazin, lesz klub és a privát programok. Azt kérdeztétek, hogy mi motivál engem, hogy mindig csináljam a magazint és az Easy Hungarian-t. A magazinnál és a videóknál is az a fontos nekem, hogy tudok segíteni az embereknek, mert tudom, hogy milyen nehéz érdekes dolgokat találni A2 szinten, vagy B1 szinten. Ugye én is tanulok, csehül tanulok, ami egy kicsi nyelv, és olyan, mint a magyar, körülbelül annyi ember beszéli, mint a magyar nyelvet, és nagyon nem könnyű olvasni, meg videókat nézni, meg podcastokat hallgatni A2, B1 szinten. Mert angolul nagyon sok anyag van, de magyarul nincs. A másik motivációm pedig az, hogy nagyon szeretek érdekes dolgokról olvasni, és nagyon szeretek írni is. És ezért csinálom a magazint. És elég sokat beszélek, és ezért csinálom a videókat. Úgyhogy ezeket használom a magazinban és a YouTube-on. 2025-ben új dolgokat is tervezek. Az egyik fontos misszióm mindig az, hogy azt szeretném, hogy az emberek jól tanuljanak nyelvet. Mit jelent ez? Azt jelenti, hogy ne a nyelvtannal kezdjék, és a szavakkal, hanem mindig az inputtal. Néha beszélek arról videókban, hogy hogyan lehet szerintem ezt csinálni, hogy először olvasni kell, vagy hallgatni, nézni sokat, aztán aktívan kell tanulni, tehát megnézni a logikát és a koncepciót, a struktúrákat, és akkor utána lehet beszélni, kommunikálni és gyakorolni. És 2025-ben szeretnék még többet beszélni erről, és ezért azt tervezem, hogy workshopokat csinálok, körülbelül olyan lesz, mint egy online magyar óra. És nem tudom, hogy mikor tudom elkezdeni, de remélem, hogy nem 2 év múlva.
A magazinban is szeretnék segíteni abban, hogy hogyan lehet használni az anyagokat. A klubban több beszélgetés lesz az aktuális témáról, és azt is tervezem, hogy minden szöveghez adok egy kis segítséget, hogy például milyen érdekes struktúrák, vagy érdekes szavak, kifejezések vannak egy szövegben, és akkor nem csak olvasni tudsz, és hallgatni, hanem egy kicsit aktívabban tanulni is. A workshopok és az aktívabb tanulás mellett még egy dolgot szeretnék. 2 év szünet után újra lesz kihívás, vagyis challenge e-mailben. Régen mindig volt 1 hetes vagy 2 hetes kihívás e-mailben, általában szeptemberben és valamikor tavasszal, és akkor e-mailben minden nap kaptatok valami kicsi tanulnivalót. Olvasni kellett valamit, vagy kérdésekre válaszolni, vagy feladatot csinálni, stb. És tervezem most azt, hogy 2025-ben újra lesz ilyen kihívás e-mailben, és ez szerintem szuper hasznos lesz, úgyhogy remélem, hogy tetszeni fog. Na, és ha még mindig lesz időm és energiám az új évben, nagyon szeretnék új kurzusokat is csinálni. Az egyik kurzus, ami majdnem kész van, egy nyelvtani kurzus, egy grammatikai kurzus. Ez nagyon más, mint a YouTube videók, és nagyon más, mint a magazin, de szerintem hasznos lesz, és segít kontextusban tanulni a nyelvtant. Na, hát látjátok, hogy sok-sok tervem és ötletem van 2025-re is. Remélem, hogy sikerül ezeket megcsinálni, és remélem, hogy ezek nagyon hasznosak lesznek nektek, és sokat segítenek a magyar nyelvtanulásban. Köszönöm szépen, hogy itt vagytok velem, ez nagyon sokat jelent nekem, és nagyon sokat segít a munkámban. Köszönöm szépen a sok pozitív feedbacket, sok kedves kommentet, üzenetet, amit küldtetek 2024-ben. És ha szeretnétek, hogy mindig új projektek legyenek, és szeretnétek mindig szuper segítséget a magyar tanuláshoz, akkor létszi, mindig küldjetek pozitív kommenteket és üzeneteket, mert ezek segítenek, és ezek motiválnak. Köszönöm szépen még egyszer, hogy itt voltatok 2024-ben, és találkozzunk 2025-ben is. Jó tanulást, és boldog új évet mindenkinek! Sziasztok!